Kányádi Sándor, nyerges tetű. A néhai jó reg Gál Mózesre, gyermekkorom regélőire is emlékezve. Csíkországban, hol az erdők zöldebbek talán, mint máshol, ahol ezüst hangú rigók élnek a nagy fákon, s hol a fenyők olyan mélyen kapaszkodnak a vénföldbe, kitépni vihar sem tudja másképpen, csak ketté törve. Van ott a sok nagy hegy között egy szeréden, szépen hajló, mint egy nyereg, kit viselne mesebeli óriásló. Úgy is hívják, nyerges tetű. Egyik kengyelvas a kászon, a másik meg az innenső, itt csillogna csíkkozmáson. Nem csak szép, de híres hely is. Fönn a tetőn, a nyeregben, ott zöldelnek a fenyőfák, egész Csíkban a legszebben. Ott eresztik legmélyebbre gyökerüket a vén törzsek, nem mozdulnak a viharban, inkább szálig ketté törnek. Évszázados az az erdő, áll azóta rendületlen, szabadságharcosok vére lüktetlen a gyökerekben. Mert temető ez az erdő, és kopja fa minden szálfa. Itt esett el Gál Sándornak száznál is több katonája. Véres harc volt, a patak is vértől áradt azon reggel. Támadt a cár és a császár hatalmas nagy hadsereggel, de a védők nem rettentek, alig voltak, ha 200-an, álltak, mint a fenyők a harc rettentő vadviharában. Végül csellel, árulással délre körülvették őket. Meg nem adta magát Székely, mint a szálfák, ketté törtek. Elámult az ellenség is ekkora bátorság láttán, zászlót hajtva temette el a hősöket a hegy hátán. Úgy haltak meg a székelyek, mindegy szálig olyan bátran, mint az a görög 300 Termopüle szorosában. Nem tud róluk a nagy világ. Hőstettükről nem beszélnek, hírük nem őrzi legenda, dicsőítő harci ének. Csak a sírjukon dőlt fenyők, fönn a tetőn, a nyeregben, s azért zöldel az az erdő, egész Csíkban a legszebben.